Sziasztok gyerekek! Gergó Fesper 13 vagyok, itt is lennék most egy újabb gaming videóval, méghozzá egy Roblox gépi videóval, és ebben most az Escape the Gym pályával fogunk játszani. Na mit is mond? Come on, let's get fit, vagy azért gyerünk, legyünk fittek. Na, pakker, beleléptem abba a nedvességcsikba. Mert attól halunk meg, hogyha beleírunk. Jump. Jump, jump, jump. Ugrani kell. Így. Aztán meg is volnánk, jöhet a következő pálya. Azt írja, hogy még cukrot. Hát nem is csoda, hogy nem szeret itt egyszeni. Na, ez most mi volt? Nem is értem hozzá, ez a fekete móz, mégis meghaltam. Hát már vannak ilyen hibák. Ez meg már megint mi volt? Aj, most meg belesétál. Nem értem miért. Emberkék? Inkább most bejelölök ilyen emberkéket. Na, akkor így. Ezt meg is volnánk. Ám itt is egy új barátom. És ő is az én barátomnak, aki itt van előttem. Hopp. Ez most mi volt? Aj, én bolond, miért ugrok áldal mellé? Náj. Még most nem beszélek, mert koncentrálnom kell. Mi ez már? Aj, ez a... Ja. Valamkodó izé. Na. Aj, még ez is piszkálunk. Most nem haltam meg. Hogy ez a hülye nézőszög már. De meg olyan maszkot így úgy változik a nézőszöge. Hogy így a nézőszöge. Ezt már megint nem értem. No, végre. Itt meg ehhez az izéhez kell, nem szabad hozzájönni szerintem. I won't see it. Wait, don't touch the floor or you out. Hát igen, jól tudtam, hogy... Már sejtettem, hogy ezt nem szabad megérinteni. Nem áll. Ajjajajjaj. Ez easy peasy. Na, meg is volnánk. Átértünk. Na, végre. Most jött ez. Mégis jött. Úgymond nehéz. No, ezzel meg is volnánk. Bakker. Ezek szerint kezdtem az egészet előről. De meg mellé ugrik, ezt nem hiszem el.
most meg elsőre sikerült. De meg tovább megy. Amúgy néha szokott ilyen hülyeséget csinálni az a... És micsoda, hogy megállok és tovább megy. Megvolnánk. Oh, wait, 2 punching bags. Na, itt most nem szabad hozzájönnünk a boxzsákhoz. De, például. Aj, megint ez a nézőszögeket van, és ez itt most hozzáértünk az a boxzsákokhoz. No. Nem értem. Amikor is meghalok, amikor nem is érek hozzá. Most koncentrálnom kell. Mi van? Nem is... Nézzétek, nem is értem hozzá, mégis meghaltam. Na végre. Na, tessék. Megugrottam, elég nagyon terszét meghaltam. Fejedet már. De nem áll, hogy pusztulna meg. Na, sikerült. Honnan kezdtem? Nem. Mit csinálsz, ha tovább mész? Welcome to yoga class. Why is it a giant fat guy? Jaj, ne, ó. Köszönöm szépen, hogy megálltam, most nem tudtam, hogy mekkorát ugrok. Fejedet azt. Végre. Én mondjuk ezt már ismerem, mert ma a táblagépen ezzel játszottam a Roblox-ot. Na, gyerünk, ne lazsálni. Nincs lazsálás. Kezdtünk, jaj, most egy kis túszi-múszi móka lesz. Sorry about that. No problem. Ez sem baj. Jó, azt meg így.
A fejedet azt a nézőszöget változtatás. Na, csak azért. Inkább már felsértünk. Csúszda! Ui! Aj, nem. Hogy már? És adjál te items. Végre valahára. Ez a hol? Ja, ja, repülőgép. Na, ezt talán végezni fogok a videóig. Hogy ma így siklok. Na. Na, végre. Sikerült, yeah! Ez az, végre egy videóban rendesen így tudok csinálni egy pályát. Ez az. Jaj, nyertem. De ilyen kék izét. Ice izét. Na. Na de ennyi is lett volna az a videó. Legfeljebb olyat találkozunk. Sziasztok!